Nem idegen feladat egy település vezetése Pintér Szilárd számára, hiszen korábban Csikós Törtös közügyeit igazgatta. Egy éve nagyobb fába vágta a fejszéjét, a szomszédos Dombovár polgármesteri tisztségére pályázott sikeresen. A Fidesz-KDNP jelöltjeként tevékenykedő Pintér mandátumának első évét a nehézségek ellenére eredményesnek érzi. Egy évvel a tavalyi választások után abban a szerencsés helyzetben vagyok, hogy már eredményekről is be tudunk számolni. Az elmúlt egy év sem volt hiába, és nem múlt el nyomtalanul. Nem minden esetben tapasztalatok még azok a nagyarányú változások, amelyeket szerettünk volna elérni, de azt gondolom, hogy az a rendszer, amely ma államháztartásnak is funkcionál, annak megvannak azok a bugyrai, ami az átlag emberhez és egy vállalkozóhoz képest lassítják azokat a folyamatokat, de mindezek ellenére előbb-utóbb sikeressé fognak válni és meg fognak valósulni. Azok az elképzelések, amelyeket tavaly meghirdettünk és szerettünk volna megvalósítani az elkövetkező időszakban, a kezdeti lépéseken már túl vannak. Mentőállomás tekintetében örömteli a hír, az Országos Mentőszolgálat 300 millió forint támogatásban fog részesülni a közeljövőben, és a kórház területén meg tudják építeni az új mentőállomást. Nagyon fontos, hogy a térségi szabadidős és sportcentrum is napirenden van folyamatosan. Az elkövetkező néhány hétben meg fog születni a kormányzati döntés, több mint 200 millió forintot fogunk kapni a tervezésnek a költségeire. Nyilván voltak megkezdett beruházások is, azoknak a lezárása sajnos még mindig nem a siker felé vezető úton tart, hiszen előkészítetlenek voltak, nem rendelkeztek tervekkel, és nyilván a költségvetések is árzása is, hogy némi kivetni valót maga után. A városképhez és a biztonságos közlekedéshez elengedhetetlenek a megfelelő minőségű utak és parkolók. Az elmúlt egy évben több útszakasz is megújult, beleértve a városhoz tartozó pusztákat is. Mászlonyban például egy 1,3 kilométeres útszakasz lett leaszfaltozva. Talán annyi út nem készült el még előtte való időszakban sem soha Dombováron, mint az idén el fog készülni, hiszen október második felében 4 helyen fogunk utat építeni, Szőlőhegyen 2 helyen, Dombováron 2 helyen, gimnázium parkolója jövő héten el fog készülni, és ami nagyon nagy előrelépés volt, és nyilván ellenfeleink szemét és lelkét ez bántotta a legjobban, hogy az ő általuk többszöri nekifutást és sikertelen és kudarcot való kórházi parkolót több mint 70 autó részére biztosított férhelyjel át tudtuk adni a napokban. Nyilván ez a parkoló azt gondolom, hogy a térségi szerepvállalásunknak egyik égköve lehet, és nyilván nem az a csoda, ami oda készült, hanem az, hogy tudunk együtt dolgozni és együtt gondolkodni, és a 16 település önkormányzatával úgy tudtunk együtt gondolkodni, hogy nyilván ez a parkoló csak Dombovár terheit növelte tovább, de a térséget szolgálja, és nyilván a patika mérlegen történő mérlegelésnek a mindenféle nyomát szerettem volna eltörölni, és hiszem, hogy ma már napjainkról eljutottunk idáig, azon túlmenően, hogy Dombovár visszakerült a megye vérkeringésébe, meghatározó szerep vállalója lett a dombovári járásnak is. Dombovár város önkormányzata megújította kapcsolatát a helyi civil és sportszervezetekkel, valamint a vállalkozókkal is. Az oktatási intézmények terén is megindult egy párbeszéd. Több iskola sportéletét változtatja meg az elmúlt egy évben elkészült vagy felújított műfüves pálya. Nagy lelkesedéssel készültünk erre az esztendőre, hiszen Dombovár városa idén ünnepelte 50. születésnapját. Sajnos a pandémiás helyzet keresztre húzta számításainkat, és a méltó ünnepség sorozatot nem tudtuk megtartani. Hiszem, hogy közeljövőben, 2021-ben eljön a kárpótlás ideje, az idén elmaradt remek programokat tudjuk pótolni, és minél szélesebb tömegeket bevonni. Ez az időszak, amikor a programok háttérbe szorulnak, nyilván sokkal kevesebb közszerepléssel jár, és a kevesebb közszereplést fel tudtuk azokra használni, hogy átgondoljuk civil kapcsolatainkat, és itt alapvetően a civileket kétfelé szedném, kimondottan azok a civilek, akik egyébként valami miatt csak összejönnek, és valami eszme közös gondolat mentén szívesen töltik együtt az idejüket. Szintén a civilek közé tartoznak a sportegyesületek is, de ők egy teljesen más aspektus miatt jönnek össze. Megpróbáltuk erősíteni az önkormányzat szerepvállalását és kapcsolódását ezekkel a szervezetekkel, ezért legutóbbi testületi ülésünkön a civil tanácsot kibővítettük a sportegyesületekkel is, és nyilván ezek a szervezetek lesznek arra hivatottak, akik vállalták a tagságot ezekben a szervezetekben, hogy már a 2021 évi civil és sportkeret felhasználásában komolyan
tudjanak részt venni, és hallassák hangjukat, és gyakorlatilag a döntés legyen az ő kezükben. Örömteli volt az elmúlt hetek eseménye, amikor 11 néhány helyi vállalkozó létrehozta a Dombvári Vállalkozói Klubot. Ez az Egyesület jelenleg bejegyzés alatt van, bejegyzés követően megkezdik tevékenységüket Dombováron. Természetesen, mint minden egyesület, szívesen várja az új tagoknak a jelentkezését, és minél többen lesznek, annál több hasznos információt tudnak egymással megosztani. Alakulésükön volt szerencsém részt venni, és nyilván baráti jobbot nyújtottam nekik. Meg vagyok győződve róla, hogy sikeres vállalkozások nélkül Dombvár városa sem tud sikeres lenni. Mindent el fogunk azért követni, hogy a helyben vállalkozók azt gondolják, hogy érdemes Dombaváron dolgozni, az önkormányzatnál jobb partnert nem találnak, és Dombaváron fizetnek adót, és Dombaváron adnak munkahelyeket. Ebből adódóan nekünk úgy a kötelességünk vagy felelősségünk, hogy vevőként is megjelenjünk az ő oldalukon, és ne csak támogatást menjünk oda kérni. Ezen szeretnénk változtatni, és ezt a közeljövőben szeretnénk nagyon komolyan venni. Oktatási intézmények tekintetében is egy teljesen más párbeszéd alakult ki. Köznevelési és oktatási intézmények tekintetében nincs olyan intézményvezető, mindattól függetlenül, hogy önkormányzat a fenntartója, vagy a klik, vagy a kancellária, hogy havonta egyszer ne beszélnénk egymással, vagy ne találkoznánk személyesen. Nagyon fontos és nagyon jó ír, hogy mindkét iskolánkban, a belvárosiban, illetve a Henniben is nem sokára elkészülnek a műfüves labdarúgópályák. Jövő tavasszal vagy nyár elején szeretnénk az Apáczai udvarába is építeni egy komplex pályát, amit a focin túlmenően lehet kosárlabdára is használni, és a testnevelés órákat meg tudják helyben tartani. Az új vezetés tervei közt szerepel a már több alkalommal említett sportcentrum megvalósítása, amely jelenleg az előkészítés szakaszában van. A József Attila Általános Iskola energetikai korszerűsítése, vagy az Arany János téri orvosi rendelő felújítása. Ezek mind már régóta áhított tervei a lakosságnak. Tehát én, ha összefoglalnám az elmúlt időszak eseményeit, nagyon fontosnak tartom, hogy ez nem munkanélkül telt. Azokat a hiányosságokat, illetve idő szűkében be nem töltött dolgokat tudtuk pótolni, és olyan erős alapokat tudtunk lerakni, hogy 2021-ben ez az építkezés már ennél sokkal aktívabban elindult, és nagyon reméljük, hogy erre lehetőséget biztosít majd a pandémiás helyzet is, hiszen már megemlítettem, de azt gondolom, hogy teljesen felesleges ismételni önmagamat. Ez egy olyan szűk keresztmetszetet teremt egy önkormányzat mozgásterében, mint egy vállalkozásában, mint egy családéban. Hiszem, hogyha összefogunk ezen a helyzeten is túl tudunk lendülni, mindenkit arra kérek, hogy az alapvető szabályokat tartsuk be, vigyázzunk egymásra, és építsük tovább együtt a sikeres Dombavárt.